11 óra múlt 10 perccel, köszöntöm azokat a hallgatókat is, akik csak most kapcsolták be rádiókészüléküket. Íme további témáink. Nem sokára bemutatjuk a Suli FM rádiót, a Tardoskeddi Szemerényi Károly Alapiskola diákjainak szócsövét. A Suli rádió és a Lángocska nevet viselő iskolai lap ifjú szerkesztői immáron második éve a mediális nevelés órákon sajátíthatják el az újságírás és a rádiózás alapjait. Műsorunkban megszólaltatjuk az ötletekben és kreativitásban kimagasló, színvonalas oktatási intézmény igazgatónőjét is. A Tardoskeddi Szemerényi Károly magyar tanítási nyelvű alapiskolában már egy ideje média oktatás folyik, és hát vannak olyan diákok, akiket bizony nagyon érdekel ez a tantárgy, és nagy örömmel bekapcsolódtak ebbe, itt ülnek közülük 3 is. Hát meséljétek el a hallgatóknak, hogy mit is jelent ez a média oktatás, és mit tanultok az órákon. Alapvetően az iskola rádió elkészítésére fókuszál az óra, de természetesen további média oktatással is foglalkozunk. Megtanuljuk a zsurnalisztikát és a televíziót is úgy kezelni, hogy életünk mindennapi része legyen, és ebben a szakmában el is tudjunk helyezkedni. Kinek az ötlete volt, hogy egy ilyen tantárgy is lesz az iskolában? Én tudom, hogy ma nagy divat a gyerekek között a média felé irányulni, mindenki sztár akar lenni, meg celeb akar lenni, meg a médiában szeretne dolgozni. Tőletek jött ez az igény, vagy pedig a pedagógusok ajánlották föl, hogy van egy ilyen lehetőség, és belekóstolhattok a szakma alapjaiba? Választott órák lehetnek a tantárgyakon belül, és gondolom a tanerők is észrevették, hogy az iskolában nagyfokú érdeklődés mutatkozik a média és a médiumok iránt, úgyhogy a választott szakórán belül médianevelés mellett döntöttek. 7. osztályban kezdtünk, eredetileg úgy volt, hogy csak egy adott 7. osztályban lesz a tanítás, de mivel észrevették, hogy mi értünk ezekhez a tantárgyakhoz, úgy döntöttek, hogy a 8. A és a 8. B osztály fogja ezt továbbvinni, a B osztály a rádiót, az A osztály pedig az iskola újságot fogja kezelni. Ti, akik itt ültök mellettem, éppen a rádiózást választottátok, megkérdezhetem, hogy miért? A rádiózás, ez az emberekhez szól. Nekem ez jobban tetszik, mint az újság. Amikor az emberekhez szólunk, és elmondjuk a tudnivalókat, például a mi iskolánkban is ezt csináljuk, a heti híreket olvassuk be, időjárást, és ez nekem nagyon tetszik. És te miért választottad a rádiózást? Alapvetően azért, mert egyrészt, ahogy már azt a kolléganőm is elmondta, a újságírásában is van valami varázsa, de olyan személytelennek éreztem, valahogy írjuk a sorokat, és azt elolvassák, de nem élik át. Televíziót sem nagyon szeretem, egyrészt bonyolult elkészíteni, másrészt pedig olyan általános. És a rádió egy olyan, mondhatni intim, bensőséges szférát teremt a hallgatók és az elkészítők között, ami olyan családias hangulatot teremt. Valahogy ezt érzem a legközelebb állónak, mind a készítőkhöz, mind a hallgatókhoz szólóan. Nem is gondoltam volna, hogy 10 évesek ennyire ismerik a rádió csínyát, bínyát, és hogy ilyen ügyesek vagytok már ebben a szakmában. Ez nagyon jó ötlet ezek szerint, hogy itt megtanulhatjátok az alapokat, mert utána bizony sokkal könnyebb lesz a ti dolgotok, mint a miénk volt annak idején, mikor rádiósok lettünk. És nagyon ügyesen szétosztottátok a feladatokat is. Van itt, aki műsorvezető, van itt, aki megszerkeszti az adást, és van itt, aki a műszaki dolgokra ügyel. Te vagy itt a hangmester. Igen, én volnék. Lényegében én nagyon szeretem ezt a technikai dolgokat, és ezért választottam én ezt a pozíciót. Kiskorom óta nagyon vonzódom az ilyen technikai, műszaki dolgokhoz. Ez azt jelenti, hogy te ezen a vonalon szeretnél majd elhelyezkedni? Igen, ilyesmi informatika terén gondolkodtam már. És te nagyon okosan azt mondtad, hogy te belőled jó bemondó soha nem lesz, tehát te már fölmérted a magad képességeit, és azt mondtad, hogy te inkább szerkeszted a dolgokat, és aki szebben beszél, vagy aki jobban artikulál, az legyen a bemondó. Én csak bámulok, hogy ti tényleg milyen profik vagytok ebben, és mennyire ráéreztetek a rádiózás lényegére. Egyrészt nem mondanám ezt profizmusnak, mert még nem vagyok benne annyira a szakmában, mint a profik, de úgy érezzük, hogy ha egy valamit érzünk, hogy ez nekünk megy, akkor ezzel kell foglalkoznunk. Nem szabad ráerőszakolni sem magunkra, sem másokra az akaratunkat, vagy amihez nem értünk. Ha én szerkeszteni akarok, szerkeszteni fogok, és ez mind a rádió, mind az én hasznomra fog válni, mind szakmailag, mind pedig a hallgatók számára. Mindenki azt választja, amihez kedve tartja. Milyen gyakran jelentkeztek az iskola rádió műsorával? Az iskola rádió hetente egyszer szerdánként jelenik meg a
szünetben, ami 15 percig tart. Előző évben, 7-ben 3-szor is megjelent. Ezt szeretnénk az idén is behozni, csak még nem volt rá időnk. Az iskola rádióhoz tartozik egyfajta kívánságműsor is, amikor a gyerekek a kívánságaikat bedobják egy dobozba, és azt pedig lejátszuk nekik. Ezzel végül is rádióhallgatásra is szoktatjátok a fiatalokat, mert ugye sajnos sokszor halljuk, hogy a mai gyerekek, mai tizenévesek nem szeretnek rádiózni, de itt végül is hozzászoknak a rádiózáshoz. Esetleg olyan is elő szokott fordulni, hogy jutalomból lejátszátok valakinek a kedvenc dalát, ha megérdemli, vagy ha jól teljesített, vagy ha jó jegyet kapott, vagy valamilyen versenyen nagyszerűen szerepelt? Hogyha valaki versenyen szerepelt és jó helyezést ért el, akkor azt általában bemondjuk, közöljük a sikert az egész iskolával. Továbbá, ha tudunk valakinek születésnapjáról, azt is meg szoktuk említeni a rádióban. De természetesen nem csak születésnapok, hanem általában akik jól teljesítenek, jó tanulók, tiszta egyesek, azokkal általában interjút is szokunk készíteni, játsszuk kedvenc számokat. Ugyanis a rádió az magunknak a hallgatóknak szól, és szeretnénk, hogyha ne csak így pletykákból értesülnek, hanem a rádió közölje, hogy te jó vagy, neked sikerült, ezt megérdemled. És ez talán a gyerekekre is inspirálóan hat, hogy el fog hangzani majd az iskola rádióban, hogyha jól teljesített, és ezzel is lehet őket buzdítani, hogy még jobban tanuljanak, még inkább oda tegyék magukat. Igen, ez a gyerekekre nagyon pozitív hatással van, hogy bemondjuk a nevüket, és ez nekik egy ilyen megtiszteltetés, és ennek nagyon örülnek. Tanárnő, hát mit szól, hogy a kis tanítványai ennyire komolyan veszik, és hát ilyen ügyesen csinálják a rádiózást? Én nagyon büszke vagyok rájuk. Ez az egész úgy indult a tavalyi tanévben, hogy teszünk egy próbát, hogy mégis hogy fog ez alakulni. Igazgatónőnk bebiztosította hozzá a szükséges technikai eszközöket, és hát nekiláttunk a kis csapattal, a 7-eseinkkel, és hát a tények bizonyítják, hogy igenis nagyon jól működik. Mindenkinek megvan a saját feladata, mindenki érzi, hogy mire képes, és ennek megfelelően vannak kiosztva aztán ezek a feladatok is, és bizony remekelnek a mi kis diákjaink. Hadd kérdezzem meg, hogy önöknek hogy jutott az eszébe, hogy egy ilyen oktatást be kéne vezetni, hogy volna rá érdeklődő, és hogy megérni a fiatalokat erre fele terelni, a média fele? Az iskolában kb. 10 évvel ezelőtt működött egy iskolarádió, és ennek hatására igazgatónőnk felvetette ezt a kérdést, hogy nem volna-e kedve valakinek. Én ezt így elvállaltam, és belevágtunk. Van-e valaki, aki tud segíteni nektek szakmailag? Profikkal találkoztatok-e már? Kértetek-e tanácsot, ötletet profi rádiósoktól, vagy újságíróktól? Édesapám a technikai részben nagyon sokat segített, ezért köszönet neki, valamint az iskola tanító bácsijának is nagyon sokat köszönhetünk, ugyanis ő is nagyon sokat közreműködött. Ugyebár a technikai részhez segítségkel, de természetesen mind az igazgatónőtől, mind pedig az iskola tanárnőtől, legfőképpen akik magyart oktatnak, kaptunk támogatást, hogy a szövegeket hogyan készítsük el. Ugyanis először még ez az amatőr, ilyen jó napot kívánok szöveg ment, de később rájöttünk, hogy olyan szövegre van szükségünk, amit mind a tanárok értékelnek, mind az iskola diákjai befogadnak. Tehát nem ez a tipikus ilyen nagy szöveg, hanem olyat akartunk, ami ilyen megfogja őket. Fiatalos, lendületes, mégis tényfeltáró szöveget írtunk hozzá. Tehát fiatalos lett mindenképpen ez az iskola rádió, mert hiszen a diáktársaknak szól, és milyen rádiós műfajok szólalnak meg a ti rádiótokban a híreken kívül? Alapvetően a Magyar Rádió Petőfi adóján vettük alapul, hogy lehet egy közszolgálat és tényfeltáró adó mégis fiatalos, és a fiatalok számára is hallgatható. Így először arra törekedtünk, hogy a híreket fiatalosabban adjuk elő, de mégis ugyebár jobban. Ezen kívül jöttek a zenés műsorok, amelyben nem csak zenét játszunk le, hanem ilyen stúdióbeszélgetéseket, mit gondolnak, és a diákok is beleszólhattak, hogy mit gondolnak a rádióról. Ezen kívül természetesen nyitottunk egy rádiójátékot, de a rádiójátékkal azt akartuk bebizonyítani, hogy a rádiót nem csak zenét lehet hallgatni, hanem műsort is tud nyújtani, hogy tud kikapcsolódást nyújtani. És meglepően aktívak voltak a diákok az értékelés terén, ugyanis a rádiónak az évelején elég passzív hallgatottsága volt, de év végére nagyon aktív, minden érdeklő hallgatógárdát kaptunk, amire nagyon büszkék vagyunk. És ezt a hangjátékot, ezt ti magatok írtátok és játszottátok el? Igen. Úgy gondoltuk, hogy hát belevágunk róba szerencse alapon. Először megírtuk a szöveget, ilyen vicces iskolai történetet írtunk, hogy azonosulni tudjanak vele a diákok. És hogy még nagyobb érdeklődése legyen, nem a rádió szerkesztők közül választottuk a hangokat vele, hanem az iskola diákjai közül effajta ilyen castingot hirdettünk, hogy ki akarna benne szerepelni, és meglepően sokan jelentkeztek rá, így egy teljes évadot megéltünk 7 epizóddal.
Tehát akkor a ti iskolai rádiótok az olyan, mint egy nagy rádió a kicsiben, mert hiszen itt most már a rádiós műfajokat is alkalmazzátok. Például volt egy olyan hetünk, amikor kihirdettük a kívánságműsort. 3 hónapra előre érkeztek a felkérések, és annyira sokat kaptunk tényleg, és ennek nagyon örültünk, hogy a gyerekek ilyen aktívan kiveszik a részüket ebből. Tényleg 3 hónapra előre volt zenénk, amit le tudtunk adni, mivel a gyerekeknek annyira megtetszett a rádiózás, hogy ennyi zenét beküldtek nekünk. Azt akartam mondani, nem megy ez a tanulás rovására, de hiszen ez egy olyan óra, amely benne van az órarendben, tehát nem csak a szabadidőtökben csináljátok ezt, hanem tanítási óra alkalmával is. Én csak gratulálni tudok az ötlethez is, és más iskolákat is arra tudok buzdítani, hogy próbálják meg, mert úgy látszik, ez nagyon tetszik a gyerekeknek, és így megtanulják egy fontos és izgalmas, érdekes szakma alapjait. Egyrészt én is szeretném támogatni azokat a iskolákat, akik még gondolkodnak a rádió elkészítéséről, mert csak ajánlani tudom. Ugyanis mi még elég félve vágtunk bele, hogy majd ugye nem lesz sok munka, hogy nem lesz majd, hogy 1 óra elég lesz, de elkezdtük, és észrevettük, hogy a rádió szinte az életünké nőtt. Hogy szinte már, ha egy hétig valaki beteg volt, és nem tudott csinálni, hiányzott. És nem, hogy teher lett, hanem segített minket. Inspirációt adott a további tanuláshoz is. Én még ehhez azt tudnám hozzátenni, hogy ez nem csak egy szakkör a mi részünkről, hanem ez már egy életstílus, amit nagyon szeretünk csinálni, és a szabadidőnket pedig rááldozzuk, akármennyink is van, mert ez tényleg van, hogyha valaki kiesik, az hiányzik, ha valaki beteg, annak kívánunk hamarabbi gyógyulást, küldünk neki egy zenét, ami pozitívan hat rá, hiszen gondolunk rá, és együtt érzünk vele. Hát én gratulálok nektek, és sok sikert kívánok ehhez a munkához, amit hál' Istennek ti nagyon komolyan vesztek. Köszönöm, hogy interjút készített velünk, és kívánok természetesen, hogy a Magyar Rádió, a Pátria is sokáig működjön tovább, ugyanis mi nekünk a Petőfi mellett ez a legnagyobb példánk. A Tardoskeddi Szemerényi Károly Magyar Tanítási Nyelvű Alapiskola igazgatónőjével, dr. Tóth Szilviával beszélgettek. Hát igazgatónő, bevallom őszintén, hogy én el vagyok varázsolódva ettől az iskolától. Itt annyi ötletet, annyi szép dolgot, olyan kreativitást láttam, hogy azt hiszem, boldog lehet az a gyermek, aki ide járhat, és az a szülő, aki ide iratja be a gyermekét. Köszönöm szépen. Az az igazság, hogy nagyon üde, dinamikus tantestület és hát vezetőség áll az iskola élén. Ennek az elsődleges célja, hogy a gyerek, az a tanuló, aki a mi iskolánkat válassza, az megelégedetten jó érezze magát az iskola falai között. Ebből a sok ötletből, amit itt láttam, ahogy végigvezetett az iskola épületén, a folyosókon, tantermeken, rengeteg sok modern ötlettel találkoztam, de ami még jobban tetszett a szívemnek, lelkemnek, az az, hogy már itt az iskolában hozzászoktatják a gyermekeket a hagyományápoláshoz, a gyökerekhez való ragaszkodáshoz, mert hogy van itt egy ilyen kis múzeumuk is. Így van, 2004-ben az iskolánk berendezett egy hagyományőrző sarkat, amikor is 1 éven keresztül gyűjtöttünk a régiségeket, pontosan ezzel a céllal, hogy a tanulóink megismerjék a régi mesterségeket, a hagyományainkat, azokat a tárgyakat, amelyek a nagymamáikat, nagyszüleiket minden nap körbefogták. 2005-ben berendezésre került ez a hagyományőrző sarok, és annak kimondottan örülök, hogy fokozatosan fejlődik, fokozatosan bővül. Majd 2006-ban Buják Vince bácsi tardoskeddi fafaragónak az akkori munkásságát, kosár alkotásait, illetve fafaragványaival bővítettük ezt a kis kiállításunkat, és 2015-ben pedig berendeztük nagymamánk éléskamráit, ahova a szülők, gyermekek közös erővel különböző kompótokat, befőtteket küldtek az iskolába. Valóban ez olyan, mint egy kis mini éléskamra, és aztán ezeket a finomságokat föl is használják az iskolai konyhában, mert azt is tudom, hogy itt van egy kis konyha is berendezve, hogy az önök gyermekei főzni is tudnak. Igen, pár évvel ezelőtt sikeresen pályáztunk, és ennek köszönhetően berendeztük az iskolák konyháját. Nagyon fontos ez, hiszen a tanítási óra mindennapjaiban heti 45 percben a tanulóink megismerkedhetnek az egészséges életmóddal, illetve sütni-főzni tanulhatnak a tanítónéniktől. Látunk itt 2 kopjafát, nagyon szép környezetben állították föl, ahol zajlanak az iskolai rendezvények, tehát igazán méltó környezetben zajlanak az ünnepi pillanatok is. Tardoskeddet nagyon sok ügyes ember lakja. Pár évvel ezelőtt a tardoskeddi fafaragók gyönyörű 2 kopjafát faragtak az iskola
igazgatóságának, illetve a pedagógusoknak a felkérésére. Az egyik kopjafára azoknak a tanulóknak a neveit rójuk be, akik elbúcsúznak az iskolától, tehát 9 évig a mi iskolánkat látogatták. Ők ballagás alkalmából szépen fölkopácsolják azt a bizonyos kis táblát, és örök emlék, hogy a Tardoskeddi Magyar Iskolát látogatták. A másik emlékműre pedig azoknak a pedagógusoknak a nevei kerültek föl, akik sajnos már nincsenek az élők soraiba, és nekünk fiatalabb pedagógusoknak pedig mintapéldául szolgálnak. Halottak napja alkalmából őrájuk emlékezünk, és rójuk le egyenletünket a kopjafánál. Aztán van még egy nagyon jó ötlet, amiből esetleg más iskolák is meríthetnek. Van itt szintén egy ilyen fából faragott emlékoszlop, amire egy lánc van körbetekerve, és azon pedig kis lakatok helyezkednek el. Szintén Buják Vince bácsinak köszönhetően áll az iskolánk belterébe ez a gyönyörű emlékmű. Amikor beiratkozás tart az iskola, akkor a kisdiák, a kis jövendőbeli elsős kap egy kis lakatot, és képletesen föllakatolja a szívét, jelezvén, hogy ő elkötelezi magát a magyar oktatás, a magyar tanítás fele. Ezt kimondottan szeretjük, gyerekek is nagyon élvezik, amikor föllakatolhatják és megkapják a kis kulcsot, amit ők haza is visznek. Azt is meg kell említenünk, hogy ez egy nagyon szép épület, nagyon szépen karbantartott, végtelenül színes. A falakon a gyermekek alkotásai is ott lógnak. Aki fotós, az a legjobban sikerült fotóit rakja ki, aki szépen rajzol, az pedig a rajzait, tehát a gyerekek kreativitása itt is megnyilvánul. Én nagyon büszke vagyok a tantestületünk valamennyi tagjára, hiszen az iskolában 18 szakkör működik, annak ellenére, hogy 164 tanulója van. Tehát minden egyes tanítónéni igyekszik önmagából kihozni a legjobbat, és átnyújtani ezt a tanulóinak. Pontosan a szép festmények, a fotóalkotások, a dekoratív falaink ezt a munkát példázzák. Szeretnék gratulálni ahhoz az ötlethez, hogy a gyerekek mediális készségét már 7. osztálytól fejlesztik. Ez fantasztikus, én nem hiszem, hogy más iskolában is létezik ilyen. Fontosnak tartottam, amikor az órarendet raktam össze, és azon tűnődtem, hogy a heti 5 magyar, a szlovák, a matematika és az igazán megterhelő tantárgyak mellett olyan tantárgyak is helyet kapjanak az órarendbe, amelyet a gyerekek igazán érdekli, ahol a gyerek jó érzi magát, ahol föltöltődhet, és természetesen az elsődleges cél, hogy ismereteket szerezzenek. Így került bele az iskolánk órarendjébe a regionális nevelés, heti 1 órába az 5. osztályba, az egészséges életmódra nevelés a 6. osztályba, és hát a 7. és a 8. osztályba pedig a mediális nevelés. Rengeteg inger, rengeteg információ éri a gyereket, a szülőt nap mint nap. Sajnos ezeket az információkat nem biztos, hogy kellőképpen fel tudjuk dolgozni, kellőképpen használni tudjuk. Ezért tartottam fontosnak, hogy a tanulók heti 1 órában akár a médiumokkal, a mediális termékekkel, legyen az akár a rádió, a tévé, az újság, ismerkedjenek meg. Az elsődleges célom az volt, hogy megtanulják az információt begyűjteni, azt hogyan kell feldolgozni, illetve aztán hogyan interpretálni esetleg a nagyvilág fele. Második éve van az iskolában ez a mediális nevelésünk. Én azt hiszem, hogy nagyon jól működik, hiszen a gyerekeink nem csak a rádióba, a suli rádióba tevékenykednek, hanem az iskolánk újságába, a langocskába is aktívan szerkesztenek, és ez kimondottan öröm, amikor egy nagyon szép cikk születik, vagy esetleg egy nagyon jó riport. Az elmúlt percekben bemutattuk a Suli FM rádiót, a Tardoskeddi Szemerényi Károly Alapiskola diákjainak szócsövét. Az ifjú szerkesztők immár második éve a mediális nevelés órákon sajátíthatják el a rádiózás alapjait. Összeállításunkban megszólaltak a szerkesztőbizottság tagjai, Varga Anikó, Csányi Balázs és Vég Alex, valamint Csányi Alexandra pedagógus és az Oktatási Intézmény igazgatónője, dr. Tóth Szilvia.